kimondjuk Csíksomlyó nevét, eszünkbe jut róla annak a zarándoklatnak a helyszíne, ahol pünköstkor évről évre félmillió ember gyűlik össze a Kárpát-medence minden tájáról, hogy imádkozzanak a Szent Istvántól Szűz Máriának felajánlott országért. A Nemzeti Színház egy újra gondolt csíksomlyói passió tűzött műsorára, melynek alapjául egy 1987-ben megjelentetett kéziratos gyűjtemény szolgál. Vállalkozásuknak az a Csíki-medence székely közösségeiben ma is élő archaikus nyelvezet képezi a bázisát, mely a megszólalás hitelességét és újdonságértékét is garantálja. A passió összművészeti produkciónak számít, melyben egy olyan új színpadi nyelv megteremtését tűzték ki célul, ahol a bibliai történet 18. századi interpretációja, valamint Szűcs Géza kortárs költői átirata szerves egységet alkot a Berec András által megszólaltatott vallásos népénekekkel és azzal a néptánc alapú koreográfiával, melyet a Magyar Nemzeti Táncegyüttes tagjai adnak elő. Forgatócsoportunk jóvoltából nézőinket is beavatjuk abba, hogyan is zajlottak a próbák, hogyan formálódott, alakult Vidnyánszky Attila rendező és alkotótársai irányításával Jézus szenvedés története, a mai kor embere számára is izgalmas, lebilincselő, műfajteremtő előadássá. Váltig hiszek abban, hogy lehet találni, meg lehet keresni, ki lehet dolgozni egy csak ránk jellemző, vagy ránk nagyon jellemző, különösképpen jellemző színházi nyelvet. Állandóan Aranyra hivatkozok, mert szerintem úgy, ahogy Arany mesél, úgy kéne a színpadon magyarul mesélni, mert ő meg úgy mesél, ahogy a magyar nép meséli a balladáit, szóval itt mindennel összefügg, és hát természetesen ez egy tudatos építkezés ilyen szempontból, nagyon izgalmas kísérlet. Itt 3 szint keveredik, és hát a legizgalmasabb részéhez jutottunk el, mikor elkezdem, vagy kezdjük összehangolni ezeket a különböző hangnemben megszólaló mesélési stílusokat. Az izgalmas, hogy itt három különböző sík, egyrészt a csíksomlyói passió, a iskoladrámák szövege, szövete, azok világa, másrészt, és ezekbe csöppen bele a Bibliából egy sor idézet, amiket már mi raktunk bele, másrészt ott van Szőcs Gézának nagyon mából írt passió szövege, nagyon a ma szemszögéből beszél, fogalmaz. Lázár! Ha mindenki eljön, akivel csodát tett, még megmenthetjük. Bárcsak mindenki ott lenne. Sokan amiatt hisznek Jézusban, mert téged föltámasztott. Igen. Lázár. Igen. De az életedet kaptad vissza tőle. Bizony. A halálból. A halálból hozott vissza engem. Szükség van ott rád, Lázár. Jöjj velünk! Beteg vagyok. Beteg vagyok. Az orvosok azt mondták, vigyáznom kell az egészségemre. Lázár, nem jössz? Még megmenthetjük. Menjetek ki! Vagy máskor! Menjek ki! Lázár! Lázár!
És hát harmadrészt mindennek az eszenciája, a legizgalmasabb része a Berecféle összegzés a népdalokban, a mesékben, tehát ahogy ő összefoglal egy-egy részt. Ezeknek az összemontírozása a legizgalmasabb, és hát itt azért elég erőteljes vízióim vannak, hál' Istennek, és azokat kérem is. Lélekben és egy kicsit a térben követem Jézus útját. Nem úgy, hogy Jézus vagyok, tehát nem ennek a csodálatos alaknak a megismétlése vagyok, hanem ahogy egy ember énekeiben, meséiben egyáltalán le tudja követni. A magyar nép emlékezetében és fantáziájában nagyon szép helyet foglal el. Ez a fajta azonosulás a szenvedő Jézussal, a szenvedő megváltóval, és ezekből az énekekből, legendákból gerebjéztem össze jó párat. Vignyánszky Attila elé oda tettem, hogy bogarásszon kedvére. És akkor amelyik tetszett neki, ott még nagyjából a sorrendeket megállapítottuk, és most jönne a csiszolás. Most forrasztom pákával oda, hogy ne zökkenjen. Nagyon fontos a zene, aki ismeri valamelyest az előadásaimat, a zenei partitúra az ugyanolyan fontos, mint a szöveg, a szó és a térnek a megmozgatása, tehát ebből a három részből áll össze az egész, ez mindig egyedül csinálom, azért is nagyon nehéz nekem mondjuk zeneszerzőkkel dolgozni, mert nem tudom az ő zenéjükbe, vagy nagyon nehezen tudom magamat belegondolni, beleérezni az ő zenéjükbe, úgyhogy inkább magam töltök el sok órát, hetet, hónapot azzal. Folyamatosan zenét hallgatok, és jegyzetelek az autóban, mindenütt a zene szól, és én rakom össze a partitúráját. Amikor itt próbálunk Zsurávszkijéknál, itt azért a nagy formát csiszolgatjuk, és egy kicsit magukra hagyom a színészeimet, és nem is annyira figyelek, mert az egész kompozíciót próbálgatom, tisztogatom, és hát vannak az otthoni próbák, a nemzetiben, amikor csak a színészek vannak, és akkor olyankor tudok egy kicsit jobban rájuk fókuszálni. Az MMA-ban közösen vagyunk benne a színházi tagozatban, és én nagyon vágytam arra, hogy legyen közös programunk. Én éreztem, hogy mi azonosan gondolkodunk a világról. A Magyar Nemzeti Táncegyüttes, a Nemzeti Színház színészeivel, a két vezető, tehát én úgy érzem, hogy ez egy nagyon jó közös munka, kiegészítjük, és nem kell túl sokat arról beszélni, hogyha egy gondolatot, egy ívet föl kell rakni a mozdulatok a ritmus nyelvén, akkor ezt Attila elfogadja, örömmel veszi, szinte ízzik a tekintete, rögtön csapkodja a kezét, rögtön föláll, és ő is táncolna. Nem hiszem, hogy gátolom abban, hogy mint egy rendező bemegy a térbe, érzi a teret, de rám bízza, és ez nagyon jól esik nekem. Mert a tiltott fának ízét az almának kóstolta, észrevettem. Csíksomlyék Pasióknál mindig zavart engem, hogy színészek játszanak parasztot,
aki eljátsza a jézusi történetet. Tehát egy ilyen dupla áttét van. És keresgéltem, tehát tudtam, hogy nem jó ez nekem. Tehát az nem lesz jó, ha egy színész elkezd játszani egy székelyparasztot. És aztán a pofon egyszerűen adódott a dolog. Hát ezek a táncosok, ezek bírják azt az igazságot, ami annak az egyszerű, tiszta lelkű harcos népnek az igazsága, és megszólalási módja. És az ő szájukból ez a nyers, kifinomultlan szövegmondás, jelenlét, viszont energiával ott vannak, tartással vannak ott, olyan szinten beleállnak a szituációba, hogy színész legyen a talpán, aki ezt meg tudja ismételni, pont jó a csíksomlyói szövegekhez. Jó magam a székely nyelvterülettel is picit behatóbban foglalkoztam, évtizedek óta járunk oda, tehát ezt az anyagot tudjuk alkalmazni akár egy passió-ban, tudjuk alkalmazni egy másik dramatikusan fölrakott néptánccal, tehát ez az anyanyelv, ez a formanyelv, ez alkalmas arra, hogy itt gondolatokat fejezzünk ki vele, és én azt hiszem, hogy ez így a színházhoz közel viszi az anyagot. Ezek az emberek olyan energiával jönnek be, és olyan frissen, és olyan hittel, és olyan igazságuk van, mármint a táncosok, és olyan pozitív energiát sugároznak, hogy időre meg kell bennük merítkezni, és szerintem nagyon nagy örömmel vannak itt, és jönnek itt. Az alázat, a tisztelet, a munka iránti alázat, a fegyelem, szóval nagyon rendben vannak a néptáncosok. Mi mindig a hagyományból indulunk ki, ami szeretett néphagyományunkból, tehát hogyha valamilyen dalra, táncmozdulatra, szokásanyagra, vagy bármire Attilának szüksége van, akkor mi ott vagyunk, és próbálunk neki ebbe maximálisan segíteni, és úgy érzem, hogy egy nagyon jó munka születik. Van a passió szövegek között egy ilyen halálrész. Ez egy elég nehezen értelmezhető dolog, hogy a halál szól, és akkor az emberek hogy reagálnak rá, és akkor mi kitaláltuk, hogy legyen egy szokás anyag ebből, egy régi ilyen sirató, halott siratószerű. Hol vagy váró halál nincsen előmben, aki távol voltál eddig életemben, gazdagot és szegényten minden időben, látogattál, s vágtál síralom bölgyébe. Ez egy bonyolult szerep és személyiség, a Júdás, meg a júdásizmus, az árulás, mint olyan. Mi nem akarjuk szerintem most még felmenteni őt az árulás alól, tehát nem azért árulja el, mert ez eleve elrendeltetett, ennek így kellett lenni, mert nélküle nem lenne feltámadás, meg stb., hanem itt tényleg árulás van. A kollégák mindig azt mondják, hogy hát ez egy szuper hálás szerep, mert felakasztotta magát, és aztán szünet van. Én, mint anya, akinek fia is van, hála jó Istennek,
és azt hiszem, hogy sose szeretnék ilyen történetbe belekerülni az életemben. Azt hiszem, Mária egy nagyon erős asszony, aki felvállalva, tudva, hogy neki mi a dolga, ezt megpróbálja túlélni. Ezt az egészet, ami az ő fiával történik. És akkor a darabban lesz 2 olyan nagyon nehéz monológom, amiben Mária azért majd Istennel beszélget erről. Tanár úr azt kérte tőlem, hogy meg afelé terelgetett, hogy legyen azért az egész jelenlétemnek egyfajta valami különös érzete, valami ilyen szent érzete, vagy legalábbis próbáljuk arra törekedni. Hát nyilván azért sikerül, amennyire sikerül, de ezen túl azért ugye a helyzetek is, a darabon belül azért nagyon kézzelfogható helyzetek. Nagyon magas hőfokon égő, de nagyon kézzelfogható helyzetek, ahogy búcsúzik Jézus az anyjától, ott azt kérte tanár úr, hogy ahogy én búcsúznék az édesanyámtól. A Jézust játszó Berettyán Nándi segített nekem, az evangéliumokból az összes jézusi szöveget kivettük, és akkor azok ott vannak valahol a fejemben, vagy Szőcs Gézának a szövegei, vagy rengeteg csíksómiai szöveget olvastunk, készültünk mindenféle anyagokkal, és akkor amikor megérzem, hogy hoppá, na ide jön be egy mondat, de már ezt csinálják a színészeim is velem. Tehát szétdobáltam, mondjuk 3 héttel ezelőtt, vagy 1 hónappal ezelőtt nekik, hogy esetleg ez a mondat a tiéd lehet, esetleg ez a gondolat a tiéd lehet, mind tartja a tarsójában. Én elég vallásos vagyok, tehát így ebből a szempontból ez van egy ilyen különös viszony ez a szerephez, mert nyilván mindazon túl, hogy most én egy szerepet játszok, azért mindazon túl én nem tudok teljesen elvonatkoztatni attól, hogy az én megváltómat játszom éppen el, és a földre született Istent játszom el. Szent szavaidat engednének, így élek. Ezt tett megérinti, és tovább nem törheti a pokolbéli kígyó. Még gyere rá, még gyere rá. Tovább nem törheti a pokolbéli kígyó. Azért incselkedni, s véle társalkodni, családságok forralom. És nem szűnék, míg véle törvényt megszegetni, tudván, hogy az ember hajdan az ember méltó azért arra, mivel szabadságra akaratját bocsátál, hogy nyomorúságban, sok viszontagságban éljen keserves kínban. A mozaikszerűsége a darabnak, hogy nem egy történeti folyamat, nem egyszerre látjuk a történet, hogy elindul A-ból és megérkezik Z-ig, vagy alfától omegáig, hanem egyszerre is és szilánkszerűen is történnek az események, valami visszaidéződik. De ennek a követhetőségét meg kell segítenünk a néző számára, mert mi ezt tudjuk, oda fönt a színpadon játszók, hogy mi fog következni és miért teszünk, de a nézőnek is kell kapaszkodókat adni. Ehhez bizony utána kellett olvasni minden szereplőnek, hogy azokat az attribútumokat, amik a Bibliában jellemzőek egy figurára, azokat hordozni tudjuk már rögtön a darab elején, hogy tudjanak azonosítani bennünket, hiszen többféle szövetből áll az előadás, és ezt teszi szerintem, és reményeink és vágyaink szerint különlegessé, hogy megvan a hagyomány, a népi hagyomány, a népi naív színjátszás hagyománya, megvan egy 20. századi költő gondolata és kételkedése a korunk hitével, nem is az ember hitével, és hogy mennyire szükséges a hit, hanem éppen a korunk hitével vagy hitetlenségével szemben. És ott van egy mesemondó, aki próbálja a két világot összekötni, de a két világban felszínre törő feszültségeket is próbálja enyhíteni, és úgymond színpadilag fogyaszthatóbbá tenni az előadást. Tehát nincsen fölfutás, nincs színészileg arra lehetőség, hogy na, egy jelenetbe úgy szépen belehelyezkedünk, és az majd kifut egy drámai pillanatra.
Van úgy, hogy 150 fokon kell kezdeni azt a 3 mondatos megjelenést is, mert nincs idő többre, és ha ezt nem tesszük meg, akkor elveszíti a néző a fonalat is, és valószínűleg elveszíti a figurát is, amit képviselünk vagy játszunk. Nincsen kakasszó. Ott nincsen árulás. Ha valaki mezítlen, nem lehet árulás. Kiket vettem a kakasok nyakát? Kakasok végetek van! Nincs már több kakas Jeruzsálemben! A Pétert is úgy közelítettem, meg úgy igyekszem megközelíteni, mint bármelyik drámai szerepet. És éppen ez az árulása, ami egy nagyon nagy emberi gyengeség, teszi nagyon színészileg megfoghatóvá és nagyon emberivé ezt az alakot. A kételkedése, a fölkészületlensége a proféciákra. Tudod, te barátom, hogy milyen sötét van egy bálna gyomrában? Korom se. Vak sötét. Mi lesz az üzenettel, József? Tudod, nem akartam, hogy valami bajom essék, de ezek nem normálisak. De majd elmondom nekik. Bár ezeknek úgyis hiába. Kihirdeted? Legalább így utólag? Igen. Halljátok! Jeruzsálem népe! Az Úr azt üzeni, hogy nehogy valami szörnyű bűnt kövessetek el az ő fia ellen. Hogy utólag? És te a figyelmét oda nézz hátra felé? Hát, majd ezt fogom mondani nekik. Nem sokára. Még várok egy keveset. Több ezer oldal csíksomjói szöveg, ugye Biblia, Szőcs Gézának sok-sok szövege, és hát ezt így menet közben a próba folyamat alatt lassan végigérünk vele, lassan összerakódik, és ezt itt kell helyben szerkeszteni, továbbírni, korrigálni, ott jegyzetelnek mellettem a embereim, viszont lassan a végéhez érünk már. Tehát hogy mondjam, a bemutatóra lesz meg a szövegkönyv. Tehát az még nincsen, hanem ez így alakul. És az utolsó utáni kérdés, honnan van ennyi energiád? Nincsen nekem. De hát ezt bemutatók folyamatosan. Nem tudom, van egy fantasztikus feleségem és családom, és onnan merítkezem energiából.